de ha kész lesz, én töltöm meg ügyesen, feltekerem és a tálra egymás mellé leteszem, addig eszem, amíg bírom, kipukkadok estére, szeretem, ha egyik sütünk palacsintát ebédre. Iskolánkban már hagyomány, hogy a Magyar Költészet Napját szavalóversennyel ünnepeljük, amelyre idén hatalmas érdeklődés volt. 70 fő jelentkezett, elsősöktől kezdődően 8. évfolyamig, éppen ezért válogatóversenyt rendeztünk, és a válogatóversenynek a helyezettjei jöttek le ide a könyvtárba, és mérették meg magukat. Az első-második évfolyamos tanulók, a harmadik-negyedik osztályos gyerekek és a felső tagozatosok külön kategóriában indultak. Április 11-én József Attila születésnapját ünnepeljük, és ez a magyar költészet ünnepe. Ilyenkor mi a gyerekeket arra kérjük, hogy verseljenek, szavaljanak, minél többet foglalkozzanak a költészettel, és ennek a munkának az eredménye az, hogy ilyen szép létszámban képviselik iskolánkat ezen a megmérettetésen a tanulóink. Áldőszélen nagyomók a mulatság, iskolába gyűlnek, mint anyacskák. A tanító ott középen az a nyúl, kinek füle leghosszabbnak bizonyul. Kezdi az oktatást egy fejkáposztával, hallgatják is tátott szájjal. Az egymás tapasztott táposztú levelek képezte, káposzta letétet levelein belül tapasztalt betétet, mely a kopasztott káposzta törzsát úgy hívják, hogy torzsa. Ha most a torzsára sarjába visszatapasztjuk a letépet táposztó káposzta leveleket a tapasztalt rendben, akkor szakasztott helyesen-fejesen szerkesztett káposztát képeztünk. A zsűrinek mindig nagyon hálás, de egyben nagyon nehéz feladata van, és ezen a versenyen sem volt másként. Figyelembe vettük a versválasztást, hogy mennyire a személyiségüknek, az életkori sajátosságaiknak megfelelő verset mondanak, milyen pontosan tanulták ezt meg, és milyen szépen tudják ezt hangsúlyozni, milyen tisztán mondják el, és az előadásmód is nagyon fontos, hogy a gyerekek milyen átéléssel tudják ezt a zsűri felé tolmácsolni. És azért néhányan, hál' Istennek, érdeklődők is jelen voltak a versenyen, szülők, nagyszülők is kíváncsiak voltak a gyerekekre. Nagyon szép rendezvény volt, nagyon büszkék vagyunk erre.